Családi Sándor, az okos kos. Lucskos, latyakos őszvége volt, akárcsak most, mikor vásárra vittek egy kost. Szép nagy állat volt, fajtiszta racka, sajnálta is nagyon a gazda, de nem volt mit tenni, mivel a kos nem tudott viselkedni. Mindig tilosba járt, s volt úgy, hogy hetekig odaállt. Máskor meg napoztatta kedget kedvére, mint akinek nincs meg a leszkéje. S mikor már rosszat gondolhattak volna, hogy most aztán vége, farkas vagy medve valami megette, csak előállt, mintha mi sem történt volna. Tűrt a pásztor, aki egyébként jámbor ember hírébe állott, s büszke is volt olykor a kosára. De egyszer csak megelégelte a dolgot. Tarisznyát vett a állára, szarban fogta a kost, s elvitte a szóban forgó őszi vásárra. Tetszett a kosnak a vásár, s hogy annyi újat láthat. Kíváncsiságból szarvára is vett egy mézes kalácsos sátrat. Lett erre riadalomlárma. Vigyázzon ember a kosára, ha már nem tudta megnevelni. Erre a pásztor a kosnak, a kos a kalácsosnak, a kalácsok meg a földre estek. Kicsi múlt, hogy össze nem verekedtek. Erre meg a garázdakos egy kofa kosarára vetett szemet, s dézsmálni kezdte, mint egy miaszna kecske. Hogy kerülne már rúdra bőröd, ekképpen zsörtölődött a most már cseppet sem jámbor pásztor. Hogy lenne belőle pörkölt, te ördög, te átok, s nyomatékú botjával reávágott. Mód felett mulattatta a népet a látvány, s most valaki hozzájuk lépett. Pörköltet mondod, bátyám? Úgy legyen. Mészáros vagyok, s a kost ezennel megveszem. Meg is vette, sokat nem alkudoztak. Indulni kellett már is a kosnak, s indult a pásztor is megkönnyebbülten. Na végre, hogy tőled is megmenekültem. Haza is ért még délre. S hát ki jön szembe véle az udvaron? Ki az ördög? Kos ez, nem pörkölt, nem bizony gazdám. Volt eszed, de nekem is voltám, mit addig sose tettem, ezennel megjelentem. Meghalni nem volt kedvem, s amikor észrevettem, a hentes kését mentem, a hátuljának mentem, s a késével, mit megfent, szépen a sárban nyekkent, talán még most is ott van a pocsban. Hol van ez előírva, hogy buta minden birka? A vásár különben szép volt. Én szeretem a cécót. Próbált még néhányszor túladni rajta a pásztor, vitte vásárra, de hiába. A kosból nem lett pörkölt, a pásztor meg csak zsörtölt. S hűséges barátok lettek, mire megöregedtek.